alatt az Úr egy látást mutatott, és a látásban az volt, hogy a dicsőség felhője leszállt a gyülekezetre, és mindenki, aki ebben a felhőt beborította mindenkit, és mindenki, aki válaszolt az Úr elhívására, és komolyan vette ezt, az Úr dicsőségesen fogja használni. És a jövő konferenciára kétszer ennyien lesznek. Amen. Kétszer. Ez a neve a 2012-ös év Magyarországon egy döntő év, egy új korszakban lép be Magyarország. Magyarországon a keresztény hívő emberek oldalára billen minden. Mert az Úr felemel közületek és magyar nép között imádkozó, közbejáró embereket, és a társadalmi, politikai, gazdasági élet megváltozik a színezete a Magyarország területen. Mert Isten beavatkozik Magyarország dolgaiba a hívőkön keresztül. A 2012-es év a szaporodás éve. A 2012-es év az Úr fel fogja használni valamennyi fiatalt itt, hogy nagy aratásban vegyen részt. Mikor ez a konferencia, mert nem lesz elég ez a terem, amen? Elmegy egy olyan helyekre, ahol az Úr elviszi. Olyan, mint egy tűz lesz, ami végig seper az egész kelet-nyugati részén és északi részén, és az észak-keleti részén beindul egy tűz, ami az egész Magyarországot elvette az ébredésben. Amen. Ezt mutatta nekem a látásban. És nem engedett az Úr, még el nem mondom ezt. Legyen az Úr.